edzőpárnákon, amiket a fiúk nem hoztak fel a színpadra, de ezt most pótolják. Technikákra, az ütések, rugások mellett. Úgyhogy most néhány jól irányzott könnyűkötést fognak a fiúk elhelyezni a párnán. Valamelyiket számolva megy. Na most ez párnán csak puffan és jól néz ki, de el kell képzelni, hogy mi történik, amikor a könyök alatti izomos csont kombináció, és nem Isten egy oldal találkozik. Úgyhogy nem kell a fiúkat piszkálni, amikor ilyen rossz hangulatban vannak. Az ütések mellé természetesen néhány rugás is jár, amit ugye mindenki ismer combosként, köréves rugásként, sírcsonttal végrehajtott szép köréves rugás fog következni. Ennek a rugásnak is a különlegessége abban rejlik, hogy az ember ugye a teljes testsúlyát bele tudja adni a rugásba, és nem biztos, hogy combra. Előfordulhat az a fejre is esetlegesen. Elég kellemetlen. Gondolni kell arra is, hogy ha az ellenfél nagyon közel van és nincs lehetőségünk ilyen szépen kivitelezett köréves rugást, mint a filmekben végrehajtani, ilyenkor van segítségünkre a térdünk. Ezt is ugye gyomorszáj mellett teljes nyugodalommal el lehet helyezni az ember arcára is. Általában 8 napon túl gyógyulós sérülést tud eredményezni. Köszönjük szépen! Nyugodtan egy tapsolni a fiúk. Most szeretnénk bemutatni egy formagyakorlatot, mert ez is egy tradicionális stílus, természetesen itt is jelen van a formagyakorlat. Miközben Elek bemutatja nekünk az ötfokozatának megfelelő formagyakorlatot. Itt annyit kell elképzelni, hogy ugye a formagyakorlatot sokan csak egy üres hadonászásnak tartják, a valóságban pedig ugye egy képzelt ellenfél elleni harc. Ezt minden további nélkül végre lehet hajtani életben is. Ugye torokütés, vállcsont eltörése, térdrugások, nyaktörése, elég kellemetlen. Igyekeztünk egy rövidebb formagyakorlatot kiválasztani, maradjon időnk a többi részre is. A kempóban, öltözök ezzel küzdelemhez kérni, a kempóban a küzdelmek speciális volta adja meg az egésznek a savaborsát, ugyanis mi nem csak kesztyűvel küzdünk, és nem csak ütünk, rúgunk, hanem a jiu-jitsuból átvett elemek alapján a küzdelmeinket a földön is folytatjuk, amit a manapság oly divatos MMA vagy kettőszárc kifejezéssel éltet mindenki, pedig nem egy új keleti dolog. Tehát most a fiúk bemutatják a 3 fő küzdőnemet. Van egy kesztyűs párosunk, van egy pusztakezes párosunk, ugyanis a kiakosinkályban vagy egyéb más irányzatokban puszta ököllel ismert küzdelem is beletartozik a tempó repertoárjába. Illetőleg van a jiu-jitsuból átvett földharc párosunk, amit a jobb szélén láthatóak majd. Körülbelül 1 percen keresztül itt elmatekoznak egymással a fiúk, úgyhogy meg lehet nézni, hogy körülbelül milyen küzdelmekre lehet számítani egy kempó edzésen vagy egy kempó versenyen. Tehát kesztyűvel tulajdonképpen a megszokott K1 szabályrendszer van, annyival megízesítve, hogy az ütések, rugások mellett földrevitel is szerepelhet benne, és a földön van fél percet a fiúknak vagy feladásra kényszeríteni az ellenfelet, vagy pedig pontot szerezni. Középen puszta kézzel éppen egy földrevitel zajlik, itt annyi a könnyítés a szabályzatban, hogy puszta kézzel fejre versenyen nem ütünk, de a test teljes felülete támadható, és a földrevitel ugyanúgy engedélyezett. Nagyon sokan csak birkózásnak tekintik a földharcot, pedig a valóságban az egyik legfárasztóbb és legtechnikásabb harc nem puszta birkózás, hanem izületcsavarások, folytások, kar, láb és gerincfeszítések tömkelegét lehet alkalmazni. Bizony-bizony nagyon hamar elfogy az embernek az ereje is, és a
eseményeket láthatjuk, befogja az ellenfelét az úr. Oké, köszönöm szépen, fiú! Picit ihegnek a srácok, nem tudom miért egyébként. Nem edzenek eleget. Ha már annyit beszéltünk az önvédelemről, hogy mi történhet, ez úgy hogy a manapság sajnálatosan sok híradóból és egyéb helyről ismert csúnya esemény hatására a hatékony önvédelmi képzés egy részét is szeretnénk bemutatni, pár nagyon egyszerű kis védekezési módszer. Csak csinálják! Többi erre kell számítani. Folytatnánk a leginkább szeretett bemutató résszel, a mindenféle beton és fadarabok eltörvelésével.
szépen köszönjük a figyelmet, és a lehetőséget, hogy megmutathatták a fiúk, hogy miről is szól ez az egész Kempo dolog. Mindenkit nagyon sok szeretettel várnak, aki szeretne egy kicsit mozogni. A jobb szélen látható sor az információs osztag. Önállók lehet érdeklődni az edzésekkel kapcsolatban. Fiúk, kotokáj! Köszönjük szépen!